Sziasztok, én Dromhum vagyok, és ez itt ismét a Rust, és velem tart Indigo. Sziasztok. Na, akkor most fogalmam sincs melyik szerveren voltunk, de szerintem ezen. Reménykedjünk, hogy nem döglöttünk meg. Nem, én úgy hagytam abba szerintem. Az a faszak. Hát nem. Na, hát... én Nem meg. nem, Á, én nem tudom, de... Nem igazán írta ki, hogy akartam volna, lehet, hogy csak nem túl rossz szerveren vagyok. Nem baj, megjátszok ezt még egyszer. Nem tudom, melyiken voltunk font tényleg. Melyik volt? Nem gondolom, nem ez. jó ez. Lehet, hogy nem ez. Jó ez, na. Hát ez érdekes. Ja, Nem ide beléptem már létre. elég tudom. Hát... Két lehet, ilyen full izére mentünk volna. Mi? Mit írt ki? Disconnect from server. Hát akkor szerintem az első volt az, amin voltunk. És nagy valószínűséggel megöltek. Ha visszatérek oda... Ez a Noob Friend is, vagy Aha. Szerintem az volt. hát ez. De nem érte ki, hogy föl kellett, fura az egész. Ott világítgatnak. Mi? Ott világítgatnak úgy arra fele. Mindegy, Még hagyjuk. mindig? Mi? De még mindig? A noob friendly-sen. Nem mondtam még mindig. Nem. Jó, mert ezzel indultam. Te voltál? Igen. Világít? Hát most már nem világítok, mert oda mentem, hogy Maci azt megöljön. Azt el... Respawnol két farkas, meg két medve közé. Teljesen korrekt. Meghaltál? Nem, mindjárt. Jó, meghaltál. Igen, futok felé. Ilyen sziklás helyen voltál. Szóval. Ja. Hát jó, nem látni. Ja, és elnézést, hogy az előző videó nem HD-ba került föl, de nem tudom, mi volt a hiba. HD-sen grabbeltem le. Látszatál. HD-ba kellett volna, hogy föltöltse. Nem tudom, mi volt a hiba, de mondom, elnézést. Ne higgyetek, neki csak hazudik. Neki mániája hazudik. Ez az verhet interesses, einen guten Server mit mir. Na imád. Volna kikarodni innen a hegyek közül. Hopp! Szomor! Jó van, oké, faszaságom. Na, tájékozódjunk. Hát itt egy kívül nagy vasház.
igazán értem ezt a meme nyelvet. Hogy lehet visszaablakozni? Ó, de jó. Vicceltek, mindig mindent előtt a Hely. Mostan több szerencsére járni. Vagy nem. Hát, vagy nem. Akkor megint ez a kedváros. Az a fe, az is volt. Mondom a hecsítőt. Kinek? Neked. Nekem nincs. Megközelítegetek. Jó. Fogalmam sincs, hogy hol vagyok. Szerinted nekem. Na mi van? Itt vagyok a bazin, hogy atomerőművel. Itt szeretném radioaktivitás. Nekem mondod? Akkor jó. Nem tudok tenni. Visszarecski. Aztán nem maradtak, ugye. Akkor kell nem jössz. Végre valami lúthely. Azt mondod? Nem, Nem fasz lehet. nem, Tényleg? nem, Hát néha. nem.
Igen? Mhm. Hát az meg akkor. Aha. Komolyan? Ja. Az? Aha. Ma nem ma kezdtem bakni. Tényleg. Nagyjából sejtem is volna. Azt mondod. Aha. Ott, amikor elkezdtük a rástot, még a legelején, itt találkoztunk. Nagyon meghaltunk. Ahol legelőször találkoztunk. És tudom, hogy ettől nem messze kempláltunk el legelőször, és ez a többet nagyon megtetszett. És itt vagyok. Közel vagyok hozzá nagyon. Amúgy így jut eszembe, én is tudom majd hol. Jéééé! Van úgy már nagyjából fám is. Egy lúter mellettem. Merre vagy kb. Hát itt vagyok mellett. Mellett. Itt vagyok újra, csak betelt a tárhelyem, és kitöltöttem egy pár feldolgozatlan, és nem is kívánom feldolgozni a videót. Na, azt mesélj némen, mik a panaszod? Az, hogy az egész egy kalapszar lett. Na, kalapszar lett. Már micsoda Hát a videó. a videó vagy a mód? Amúgy, hát a mod. Nem tudom, az nagyon izgalmas, hogy Gaze módban liften járkálsz. Aztán 20 óráig. 2 percenként kinyílik az ajtó. És ezt Eljön egy ember. eljátsza 40 percen át. Hát kurva jó. Aztán a végén tudsz biliárdozni, meg YouTube-on nézegetni videókat, meg kaját csinálni, vagy italt csinálni, de annyira nem vicces szerintem. De olyan, Majd valami fundibról. Large wood storage, haha. Majd most betanultam. Take campfire. Open. Nem süsöm meg a sushi meccs. Inkább nem. Aha. Lűszer. YouTube lűszer. Merre vagy amúgy? mondtam. Jó van, de hát azóta már én is odébb mentem egy 100-eket. Most soti összetlen. Már csak soti kéne. Látom még a várost. Milyen város? Hát fölre menjen szoktunk úton. Igen. De elmegyek mögött, azt elmegyek a idézőjelbe színhez. Megnézem, hogy ide odaépítkeztünk-e egyáltalán, vagy ezen a szerveren kezdtünk-e egyáltalán. Mert ha nem adsz ciki, Nem baj, maradunk ezen. de maradunk ezen akkor. Most már bírtam csinálni egy díjat. Nekem azon, tehát a videót, ha megnézed, akkor van már sotin, Érdre. meg íjjam, meg full bőrszettem. Jó, engem azon meg Ott futkálszik valaki. Ez te vagy? látom. Állj meg! Te vagy, oké. Te világítasz? Mi? Te álltál meg? Te lövöldöző rám kicsit. Még lövöldöznélek. Azt vagy jövő. Ez közel volt. Vicces srác vagy. Tudom. Kirútoltál mindent? De is. Nekem kő kell. Van nálam, de nem adok. Éhen. Annyi
elég hanyagú úthoz. Mondom, hogy ott nem is jártam. Nem? Mindegy. Miért nem? Jó színűség, ezen a szerveren kezdtünk. Azt mondod. Aha. Előző videóhoz itt zajlódott, tudjuk. Igen? Mindjárt ránézek kicsit pontosabban. A fülem már. Együnk babkonzervet. Igen. Szabályszerűen. Elveszek egy csokit is ma. Majd járunk. Igen, itt volt az előző videó, ott a kis ház. Az? Hol vagy? Van egy kis ház, itt a hangár azt hiszem be. Vagy várjál, hogy van hangár? Ja, nem szembe. Kicsit lejjebb az út mellett van egy. Milyen hangárni? Ja, hogy az, most a kamion oda akarsz költözni? Nem akarok ide költözni, csak ide költöztem addig, ameddig nem gyűjtöttem elegendő anyagot, mert elég rándon lelőttek. Ja. Ezt most én is megyek oda, de értem, most mi értelme? Én itt döglöttem meg, nem ott, ennyi. Hol döglöttél meg? Hát nem tudom, gondolom itt már újraélettem. És nem ott, ahol kiló voltam. Tehát valószínűleg megöltek. Volt egy fajtóm, az nem véd túl sok mindent. Ez egy viszonylag jó hely volt. Nézzem csak, aha. Ja, itt ilyen voltam. Na mindent elvittem úgy szeneket. Szenet meghagytam. Az kell köz. Annyi csak. Use, open. Még több szín. Újságom. Faszom velik. Na, akkor előről kezdjük. Mi nem adjuk föl. De nem. Na jó van. Amikor már nagyon durván nagyon moznak az emberek, akkor már lehet kicsikét tántorodunk. Tuti puskapor. Nem, oké. Ezzel a fogadok, akkor mindig van józad. Csinálj. Ma irakat sárgán viszel. Jó, nem irakat, 17. Akkor én megyek oda, ahol szoktunk építkezni, szóval csinálok egy kis kuckot. Berendezem meg minden. És hozzám már animal fetet meg ilyesmit. Akkor gyere ide. Majd mindjárt megyek arra fele. Csak még fát. Shotgun blueprint. Tudunk csinálni shotit. Nagyon jó. Van is 20 darab shotgun lőszerünk. Te vagy itt? Hol? Nem. Hol?
Mi van? Itt volt egy no-gear-es csávó. Egymás fejünk kikerült. Az... Te utána tudom ebbe? Yep. Ez ad egyáltalán animal fetet? Találkozz még ma. Ha mi van veled? Hát te veszed. Ja, hogy te állandóan eltaláltad, csak nem mozgott a kis dög. Ott van még egy maci, meg lehet egy nyugodtan. Eltűnt. Ezért amúgy találtam egy tesztútos MP4-et, az MP5-et. MP5 A4-et. 5 szülött faszaságban. Halló? Ja, Kitanuljuk? mit csinált? Hát az MP5-öt. Ja, persze. Hú, csinálj egy barkácsasztot. Jó van, mindjárt, ez nem kell. Megyek a lendőhelyünkre, aztán összedobok ezt. Intézet. Hogy jöttek ezek a dolgokra? Miért lőttél bele egyet? Én nem tudtam elrakni. Mi van? Ott csak egy kis ló. Haha, buta kutya, itt nem követsz. Kicsit ki van tapasztalva. Na nézzük, építkeztek a helyünkre. És nem! Jéhe! Bulizzunk. Úgy se eltek. Ó, bakker, jó sok ide. Kevés a kövem. Van animal feted? Nincs. Nincs. Akkor majd szerzünk. Csak előtte úgy összedobok valami kis témát. What's this ide?
Na, mi legyen a kód? Valami az, ami múltkor is volt. 5-5-7-8 volt, hogy mi a fene. Legyen 5-5-7-8. Workbench. Craft. Bizú. Dobd az zenfétet. Vagy különben lelőlek. De menő, de menő. Azt mondja, mi kell nekünk? Campfire. Lerakjuk a kicsit hadd süljön. Split. Split. Na, mindig hadd süljön. Jó van. Crafting. Hallod, fénypózba raktad ki le ezt a kibaszott házat. Már? Féle egyszerűen a láda. Milyen ládád van? Nagy. Nagy. Köszönöm féle. Nincsen neki hely. Add már ide. Na fene. Mert olyan nagyon egyenes, látod? Aha. Hülyedje. Oda csak le kéne engednie. Jó, ez itt a plafonon. Én meg... Más helyre nagyon nem bírtam lerakni ezt a házat, mondjuk még kicsit fentebb, de azt meg feltűnő. Fene vigyen el. Akkor használom kisládát. Adjál már fát, hallod? Mennyi kell? Sok. Tessék. Oké. Hát mi vetted ki az ammót? Na jó lesz. El tudom képzelni. Hoppá. Jó, meg kiszállsz belőle egy kicsit, nagyon picit. Mi a fenét csinálsz te? Játszottam. Ezt a kurva. Megint full sötét van.
Hozzá már nem elfetett, vagy nem akarok, mert rosszat nem látom. Én nem látok semmit. Mióta vehetem a videót kb. Hát már megvan fél órája. Akkor ennyi lett volna mára. Sziasztok! Sziasztok!